forró falván Moldovában születtem. Atyámat nevezik Petrás Ferencnek, ki a helybéli római katolikus szentegyháznak 45 éves kántora. A latin, magyar, olasz és oláh nyelveket beszéli és írja. Iskoláit Erdélyben, Kantában végezte. Atyám élő nyelven beszéli, hogy nagyatyám is előtt azon a helyen az említett egyházi hivatalt több évekig folytatta. És szépatyámnak, mint írástudónak, hagyományokból tudja, hogy több mint 100 évek előtt Baranya megyéből ide származott elődünk birtokot vásárolt Accsud városa körül. Onnan mi hozta Forrófalva határira? Moldova fejedelemség határiban körülbelül létezik 57 ezer római katolikus hitvallású lélek. Valóságos magyar vértől származónak tartják magukat, és azoknak tartatnak a kormánytól úgy, mint a nemesektől. Ezek közül mintegy 30-40-50 ezren ma is hol jobban, hol rosszabban magyarul beszélnek. A többiek pedig magukat magyaroknak hívatni erősen szeretik. Családneveikben számos magyar ejtésű nevek találtatnak, melyek közül most csak egy nehányat nevezhetek, úgy mint Hadi, Ronc, Tiba, Rab, Terke. Enkapalat, Csomoszko, Fülmivas. Antal vagyjál a Forrófalva, Tanár. Gertrú Gyula Kosztelek, Ács. Renka Csaba, Somoskó, Hegesztő. Gyurgu Jankis, Forrófalva, Tanár. Vaszi Levente, Kosztelek, Tanár. István Kancsi, Kréze, Tritúnén. Vágyar Bori, Forrófalva, Tanár. Vaszi Emma, Kosztelek, Gazdán. Renka Paulina, Somoskó, Varunő. Viszna, Rilana, Husztina, Olgonő. Zsiró Zsolt, Gyves Felsőnök, Kardonyos.
kétfélék a Moldovába teleplő magyarok. Csángók tudni illik, és a szomszéd Erdélyből bevándorlottak, kiket a különféli erdélyi viszonyok, úgymond a hadak, terméketlen évek, a székely felfegyverezés, avagy más erkölcsi vonások költöztettek ide által. Annyi igaz, hogy magukat nagyon régieknek tartják. S ami igen elhangzónak tetszik az, hogy a székely nevezetért igen megilletődve érzik magukat, azt nem sajátjuknak mondván. Figyelemmel megegyezni méltó továbbá, hogy az említett bevándorlott székelyekkel barátságosan élnek ugyan, őket mindenkor székelyeknek, nejeiket pedig székelykéknek nevezvén, de atyafiságos szövetségre velük igen nehezen vagy semmiképpen lépni nem akarnak. Például szolgáljon az, hogy a csángó leány férjhez nem megyen székelylegényhez, készebb lévén anya tűzhelyén maradni. Éppen így, vagy még nehezebben veszen a csángó legény is székely leányt feleségül, s örömestebb meg akarja látni szürke bajuszát, mint székely feleségét. Cseres erdőn, csárda előtt a lovam, lovam fején aranykantár az a bola. Vezér lovam, zálogba van pergőstő. Én magam és kurta vasom egyedül. Nem akar a vezér lovam legelni, részpatkóját haragosan zörgeti. Visszatekint, visszanéz a pusztára, amott jönnek a szuronyos zsandárok. Egyik zsandár azt mondja a másiknak, hová valók vagytok kettős betyárok. Gyimes völgye, Csikvár megye a hazám, arra sirat engem az édesanyám.